Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mivel foglalkozik, mivel tölti az idejét, és lássuk is akkor, hogy mit tudhatunk meg erről az Exről, mi az ő jelenlegi szituációja, mi van vele, mi van ezzel az Excel. No, hát valamire nagyon-nagyon vágyik. Azt látom, hogy tulajdonképpen anyagi és élethelyzeti stabilitásra, és ebbe a vágyba bele is betegszik, majdnem azt mondtam, hogy beleőrül, és lehet, hogy egyeseknél tényleg olyan nagyon erős, akár azért, mert te vagy valaki más után vágyakozik, vagy akár azért, mert hogy alapvetően szörnyű helyzetben van. De megnézzük, hogy mit jelent itt a betegség, miért van itt. Úgy látom, hogy valamilyen találkozás, és akkor még nem mondom, hogy veled vagy bárki mással, tehát egy találkozás az benne olyan kellemes, szuper jó érzést váltott ki, ami után nagyon-nagyon vágyik, hogy újra megtapasztalja. És ez az, amit ő szeretné, hogyha ez mindig az élete része lenne, mert ez nagyon értékes az ő számára, ez a fajta érzés, amit ott ő megtapasztalta. Nézzük itt a pénzt. Valamiért ilyen a szeretet érzésben, a benne lévő szeretet vagy szerelem érzés az egy szomorúsággal párosul. Tehát, hogy nem tud felhőtlenül és boldogan örülni magának ennek az érzésnek sem, és lehet, hogy ezért is van, ez is közrejátszik abban, hogy ez a vágyakozás, amit ő megél, az ilyen keserédes. Na nézzük még a reményt. Reméli, hogy itt azért jelentős változás fog bekövetkezni, és van lehetőség arra, hogy egy új időszak induljon az életében, ami a családdal kapcsolatos, ami a dolgokkal, a dolgaival kapcsolatos. Én azt gondolom, hogy ő most akkor egy olyan időszakot él meg, amikor számba veszi életének néhány eseményét is, és megállapítja belőle azt, hogy ő mire vágyik. És ez nagyon jó, amikor az ember már tudja, hogy ő konkrétan mire vágyik. Mert nagyon sokszor látom, én magam is voltak olyan időszakok az életemben, amikor ilyen céltalanul éltem le az életet, és nem voltak meg a konkrét vágyaim, a céljaim. És amikor az ember csak úgy céltalanul éldegél, akkor semmi nem halad előre. Akkor tényleg csak úgy van. És azzal nincsen baj, hogyha ezt így, hát mondjuk úgy, hogy tudatosan, hogy tehát nem tudatosan kell csak úgy van szerepet eljátszani, hanem hogy azt kell tudni, hogy fel kell ismerni, hogy már egy ideje csak úgy létezem, és nem tudom, nincsenek céljaim, akkor keresni kell, mert ezt nem lehet évtizedekig csinálni, pedig nagyon sok mindenki van, akinek nincsenek vágyai konkretizálva és célok, és ő most olyan az érzés jön, hogy minthogyha ő most talált volna magának az életének egy célt. Lehet, hogy ő is eddig így élte le az életét, hogy egy ideje már céltalanul bolyongott az életben, és most talált egy célt, viszont ahhoz ő
úgy gondolja, hogy óriási változásnak kell történnie, hogy abból bármi legyen. Na nézzük akkor, hogy te hogyan kapcsolódsz ehhez az exhez, mit lehet róla tudni, te vagy veled való találkozásról van így szó, tehát a kérdés az, hogy az ex hogyan gondol a nézőre, mit gondol a nézővel kapcsolatosan az ex, mit gondol. Mit gondol ez a nézővel kapcsolatosan ez az ex? Hát biztosan sokat gondol rád, biztosan gondolkodik azon, hogy mi legyen köztetek, csak sima találkozás, vagy legyen ismét kapcsolat, vagy pedig, ha nem az ismét kapcsolat, akkor azon is gondolkodhat, hogy legyen-e vele találkozás, vagy pedig inkább, ha van neki most meglévő kapcsolata, akkor inkább arra figyeljen. Na nézzük itt a kevés pénzt, mert itt valamiért itt úgy érzem ebből a lapból, hogy ő nem hiába tartja értékesnek téged, hiába tart értékesnek téged, hiába tartja értékesnek a veled való találkozást, az, hogy a múltban találkoztatok, vagy esetleg a jövőben is, mégis úgy látszik, minthogyha ezzel kapcsolatosan a reménytelenség lenne úrá rajta, mert rengeteg olyan akadályozó körülmény van, ami a családjából ered, az akár a születési családjából, akár onnan, ahol ő most él, de ott mindenképpen az ő kisítőségét növelik, és ez a kisítőség az, ami ő benne ezt a reménytelenség érzését fölnagyítja. Na nézzük itt a látogatást, hogy miért van itt. Lehetséges, hogy nem tudja eldönteni, hogy amikor találkoztatok, hogy a találkozásotok milyen hatással lenne rád. Mindenképpen rólad van itt szó, mindenképpen arról van szó, hogy bizonytalan, hogy te hogyan reagálnád le a kommunikációdat illetően nem biztos, hogy egyértelmű, és egyértelműen megérti. Nagyon fontosnak tartom én azt, hogy főleg látva azt a nagyon sok belső gyermeksérülést, hogy amikor beszélünk a másik személlyel, akkor ne úgy beszéljünk, hogy ő is, hogy készpénznek vesszük, biztosra vesszük azt, hogy ő ugyanazt érti a mondatom alatt, mint én, hanem nagyon jó lenne, hogyha megtalálnánk a módját arra, hogy valahogy visszakérdezzük, hogy ő mit értett meg abból, vagy hogyan értette azt, amit én mondtam, nem az, hogy mit értett meg, ez ilyen nagyon kétértelműen hangzik. Tehát, hogy ő hogyan értette azt, amit mondtam. Biztosan tudjátok, hogy sokszor előfordul az, hogy valaki megbeszél egy dolgot a másikkal, és akkor teljesen más történik, mint amit megbeszéltek, mert hogy mind a ketten mást értettek az alatt a mondat alatt, ez két oka is lehetséges. Egyrészt az, hogy minden ketten másképp szocializálódtak, más családban, más közegben nőttek fel, és egy szónak a jelentése számukra teljesen más jelent, mint az enyém, vagy a tiéd, tehát hogy más jelent. Másrészt pedig például, hogyha ilyen a ne gondolkozz tiltó parancs működik valakiben, akkor nem is érti meg azt a közlő szándékát, és hogyha nem kérdezek vissza, hogy akkor megbeszéltük, hogy x órakor találkozunk, és akkor addigra ezt megcsináljuk, akkor, tehát hogyha nem ilyen direkt módon mondtunk el dolgokat, hanem csak úgy körülírtuk, akkor érdemes ilyen direkt módon is megfogalmazni, és hogy kiderüljön, hogy a másik személy pontosan ugyanezt értette alatta. Mert itt is olyanról van szó, hogy nem tudja eldönteni,
hogy most ha beszél veled, akkor azt te hogyan éled meg, hogy hogyan értelmezed. Lehet, hogy előfordult már, hogy félreértettétek egymást, és hogy most lenne neki valami mondani valója, de ezt hogy mondja el neked. Például ezt a párkapcsolatot, hogy hogyan vezesse fel, hogy, hogy te akarsz-e vele esetleg, na nézzük ezt a házasságot. Hogy akarsz-e vele még egyáltalán ilyesmiről beszélni, vagy nála szóba jön-e még, mert hogy itt ez a kapcsolat, vagy a kettőtök kapcsolata szerintem még mindig sok szenvedélyt tartalmaz, és Isten tudja, hogy ezt hogyan fejezze ki. Na most például ez is nagyon sokszor probléma az életünkben, hogy arra szoktattak bennünket, hogy ne mondjunk meg őszintén dolgokat, mert hát az olyan ciki, hogy ilyen meg olyan kifejezéseket használni. Igen, de ebből van az, hogy félreértjük egymást. Holott, ha azt mondaná egyik a másik, hogy szeretnék veled időt tölteni, mert nagyon jól érzem magam a társaságodban, ezt nagyon ritkán szokták így kifejezni. Hanem mindenféle trükköket vetnek be arra, hogy akkor hát legyünk már együtt, meg mi lenne, hogyha találkoznánk, meg mi lenne, ha elmennénk ide, vagy oda. Ezt így is lehet egyszerűen mondani, hogy én nagyon szeretek veled lenni, mikor lehetünk együtt, pont. És jó lenne, hogyha a következő évek, évtizedek erről szólnának, hogy megtanulnánk végre őszintén kommunikálni, és nem ez a nagyon trendi, nagyon látszatvilágnak megfelelő, van, amiről nem illik beszélni, de illik. Mindenről illik beszélni. Én ennyi idősen úgy gondolom, hogy sok mindent láttam és tapasztaltam, és sok sírást és fájdalmat láttam amiatt, mert állandóan azt mondták, hogy jaj, ezt nem illik, de ha ki lett volna mondva, akkor de fele annyi sírás nem lett volna, mert nem elbeszéltek volna egymás mellett az emberek, hanem ott helyben kijött volna az ellentét, és ott helyben le lehetett volna rendezni. Ehelyett egy kis maroknyi problémából csináltunk egy nagy ház problémát, és akkor az meg nagy fájdalmat okozott, és ez lenne a cél. Ő is ezt próbálja, csak ő még hát a körítést keresi, hogy hogyan tudná ezt olyan formában elmondani neked, amin te nem fogsz megsértődni, amire te válaszolni fogsz. És itt bizony beszokott jönni, mielőtt bárki, mondta, a fejembe szólt volna valakinek a hangja, hogy de én nem szoktam, és erre mondom most, hogy mielőtt bárki ilyet mond, hogy én nem szoktam, de mindenki szokott csinálni, és erre nagyon figyelni kell, hogy ne akarjuk a másikba belefolytani a mondandóját, hagyjuk végigmondani, és ki vissza lehet kérdezni, hogy akkor te most erre gondoltál, vagy te most ezt szeretnéd? Jól értettem? És nincs azzal semmi baj, hogyha azt mondja, hogy nem jól értetted, nem erre gondoltam. Hát akkor mondd el, hogy mire gondoltál. Szóval ez a fajta kommunikációnak jó lenne, ha eljönne az ideje. Na megnézzük, hogy mit érez az ex irántad, tehát a néző iránt mit érez az ex. Milyen érzése van a néző iránt ennek az exnek, mit érez iránta. Mély fájdalmat él meg, valószínűleg a szakításotok miatt is, ugyanakkor pedig hát a körülményeket is okolja valamilyen szinten, de mégis úgy érzi, hogy szerencsés azért, hogy téged ismer. Na nézzük itt a szerencsét. Lehetséges, hogy a múltban volt olyan
kettőtök között, ami számára újdonságot jelentett, ahhoz képest, amit ő neki mondjuk a szülői házban, vagy ahol addig élt, ott mondtak, és ezért érzi magát szerencsésnek, hogy te egy olyan utat, vagy olyan emberi létezést mutattál meg, amit ő korábban nem ismert, és ez az újdonság miatt érzi azt, hogy de jó, hogy van valaki, akivel így, aki által ezt így megismertem. Na nézzük még a szomorúságot. Hát, amiatt van, ugye az előbb hasonlót mondtam, hogy amiatt van benne szomorúság, hogy itt lehet, hogy vagy ha mostani párkapcsolatában vannak nehézségei, és azt te valamilyen szinten tudod, vagy pedig a párkapcsolati nehézségeket nem tudja neked úgy megfogalmazni, hogy ő ezt hogy szeretné veled, hogy másképp legyen, hogyha a kettőtök között lenne egy párkapcsolat, akkor azt hogy kellene másképp csinálni, hogy ne legyen ilyen probléma. Tehát lehet, hogy vagy kettőtök között volt korábban olyan viták a kapcsolatotokban, amit szeretne megváltoztatni, de egyenlőre még nem tudja a megoldást. Na nézzük még itt az ellenséget. Az ellenséget nézzük, hogy mit tudhatunk meg róla. Hát itt a bizonytalankodás van, hogy találkozatok-e vagy sem. Inkább itt most az első kérdésre utalnék vissza, azt hiszem, hogy ez annak a megváltoztatott része, hogy amikor ti találkoztatok, akkor mi volt, és hogy a mostani újra találkozás, vagy az jó lenne, illetve az hátráltatva van, meg van nehezítve a különböző eseményekkel, illetve a belső lelki feldolgozásával, mondjuk. Ez lehet az, hogy amit itt elmondtam, hogy ő egyenlőre a következtetéseket vonja le. Hát nem biztos, hogy jókat, de hogyha szóba kerül, vagy ha a szóba áll veletek, akkor ezt majd érdemes lesz őszintén letisztázni, úgy, ahogy az előbb javasoltam, és meg kell várni, ameddig ő szóba áll, tehát ameddig ő összeszedi a bátorságát, összeszedi a gondolatait. Nagyon fontos lenne, hogy főleg a nők részéről adjunk időt a másiknak, de a férfinál is adjunk időt a másiknak arra, hogy ő döntse el, hogy mikor jön. Akármilyen nehéz is kivárni, amíg jön, egy nőnek és egy férfinak is meg kell adni a másiknak a tiszteletet, hogy ő hadd döntsön, hogy ő akar-e nyitni, vagy sem. Lehet, hogy elbaltázza az életének egy jó részét, de amikor ő készen van, akkor akkor ő meg fog indulni. Na, lássuk akkor, hogy meg fog-e indulni következő 1-2 hétre, mire számíthat a néző ettől az ex-től, mire számíthat a néző ettől az ex-től, mire számíthat. Váratlan nehézségek nehezíthetik az ő közeledését. Egyelőre nem úgy tűnik, hogy lesz sikeres találkozás, egyelőre nem úgy tűnik, hogy felül tud kerekedni ezeken a váratlan nehézségeken. Ha megnézzük még itt ezt a kevés pénzt. Gondolkodik egy új találkozón mindenképpen, egyenlőre csak a gondolat szintjén van, és megnézzük még itt ezt a bosszúságot, mert
Mert te vagy neki a szíve hölgye. Te vagy az, aki után vágyakozik, akivel újra szeretne beszélgetni, akivel újra együtt szeretne lenni, aki a szerencse vagy neki, aki a szerencse forrása vagy számára. De egyenlőre úgy látom, hogy ő még ezen töpreng, hogy mi lenne a célszerű, hogyan lenne jó, de egyeseknél azért ezen tovább is megy, és lesz valódi találkozás, én úgy látom, és ez így nagyon-nagyon szép. Szóval, hogyha ez egy olyan ex, akivel még nem szűnt meg 100%-osan a kapcsolat, illetve az, hogy most nem beszéltek valakivel, az nem azt jelenti, hogy megszűnt a kapcsolat, ott energetikailag ott lehet közöttetek, akkor ő bizony még a visszatérésen és annak a lehetőségein gondolkodik a következő időszakban is, egyeseknél lépést is fog tenni, mert hogy nagyon értékes neki ez a kettőtök kapcsolata. Köszönöm, hogy itt voltatok, mert nekem meg az értékes, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkot, a kommentet, mindenféle interakciót, amit tesztek, a feliratkozásokat is. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, ahol tudtok keresni, és tulajdonképpen ott megtaláljátok azt is, hogy július 13-án lesz a következő személyes találkozónk, aminek a mottója az elfogadás biztonságos, és a téma pedig, hogy mitől férfi a férfi, és mit tehet ezért egy nő. Ez lenne az aznapi beszédtéma alapvetően, de egyébként meg mindenről is lehet beszélni, akik vannak. Még néhány hely van, már nem olyan sok, 3-4, hát legfeljebb 5, úgyhogy azokat mindenkit szeretettel várok. A regisztrációs linket a leírásban találjátok, és akkor az alapján akkor már mindent tudok küldeni nektek. Minden jót kívánok, addig is, ameddig nem találkozunk itt vagy személyesen. Sziasztok!